Fanno tutto da chi. Kösz. Ugye még nincs itt senki? Nem, nincs még. Nagyon siettem. Segíts ezeket levenni. Miért nem mondtad neki, hogy idén is jövünk? Dehogy nem! Két héttel ezelőtt leültünk, és megbeszéltük, hogy itt lesz egy pár régi osztályból. És nézett rám, és csak bólogatott. Tudtam, hogy nem figyel rám. Erre tegnap leülök, és látom, hogy nincs itt semmi a bekészített dolgokból. Miért? Megharagudott veled? Nem! Vagy nem tudom. Állítólag valami céges összejövetel lesz a kempingben, és oda kellettek a holmiaim. Hol vegyek meg ma bármit is, minden zárva van. Az a szerencse, hogy Viktor ragaszkodott hozzá, hogy lenyűgözzön minket a szakácsmesteri tudományával, így legalább lesik lenni. Biztos mindenki éhes. Az biztos, én rohadt éhes vagyok már. Viktor! Hátja! Kiszom már a főzelékig vagy minden, amit sem. Még nincs, de te mindig éhes vagy. Na, jaj, lesz húsi. Az előbb voltam nálunk. Mindjárt jönnek, csak kiszedettek utána. Hívd már csak őket vele, hát neked felesz. Jó, ránézek már csak őt. Kell valami vissza. Igen. Egy asztal. Holnap kint akarok lélezni, és kellene egy asztal. Hát itt van az ajtó mellett, majd András segít összerakni. De most komolyan vettem, hogy csak fogsz már végre jól látni. Nem hiszem el. Rettenetes vagy. Olyan vagy, mint egy fó. Mint egy belestő. Tavaly is drapofátlankodtál a szobámba, és megetted a bolonyaim felé. Rettenetes. Én nem tudom semmiről. Csak azt tudom, hogy játsa megyadott volna ez a bolonyai, én nem hiszem el. Te tudtátok szervezni a kukát? Kukát? Igen. Hol van a babát? Bevittem őket. Ő az? Igen. És hol a többi? Nincs több. Ennyi babája van. De nem mondtad, mennyi kell. Nem baj. Nem babas kellé, mert baba az eladás. Ami fontos. Kötél. Azt is bevittem. Érdekel, hossz ideig nem látom soha. Muszáj ezt így. Igen, muszáj. Tessék, itt van. Spárga. Nem kattam. A legközelebb bukantó szabadat vannak, akkor inkább kérdez, hogy ne segíts. Hol van Alina?
elmentek földdől a városba, valami kis éjjel-nappali keresni, akkor tudnak piát venni egyszerűen. De a kocsijába mentek, mi patiteznek? Nem értek vissza, és nem tudjuk elpróbálni az új jelenetet, akkor a hatását veszti az egész. Azt sem tudom, hogy te fogni. Miért nem te mentél? Felszed azt a... Ez nem lehet igaz. Tudtatok erről? Nagy, ez nem így van megtervezve. Ti tudtátok, hogy Viktor megnősült, és még csak nem is szólt róla? Mi? Egy. El akartam nektek mondani, de csak akkor, amikor már mindenki itt van. Kettő. Nem nősültem meg, csak megkértem a kezét. Kinek? Júliának. Ráadásul egyik pillanatról a másikra történt. De mégis hogyan? Fejbe dobott egy tojással. Micsoda? Igen, elég érdekes szituáció, szóval a globalizáció elleni tüntetés volt a bank előtt, és én éppen mentem hazafelé a munkából. Sétáltam lefelé a lépcsőn, és csak annyit láttam, hogy röpül felém egy tojás. Az volt a baj, hogy megbillentem. Leestem a lépcsőn, és kitörtem a bokámat. De ő odarohant hozzám, megkérdezte, hogy jól vagyok-e, és bekísért a kórházba. Rengeteget beszélgettünk, és a múlt héten megkértem a kezét. Nem sokára? Ki is van ismered ide? Miért? Ide hívtad? Igen, belátom, Brigo? Nem, de hogy talál ide? Oleg! Elment érte, mindjárt itt lesznek. Igen? Ne, ez nem jó. André, megintek? Még nem. Na? Sikerült mindent beszerezni? Nem találtunk, mint faliba voltak. Sziasztok! Hello! És voltatok a városban is? Nem. Odáig nem nagyon tudottunk el. Fagyizobot. Hol lettetek egy ideig? Megkintált a GPS. Akkor már keresett Grigelet. Otthon vagyunk. Szevasztok! Szevasztok! Miért várt egyik barát? Tudod, miért várt? Szia, rendben! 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 Szia, jó volt, amikor apám küldött, és hát is szalom se lehet előre. Vett nekünk egy házat, nem beszélünk. Andrei nagyon ügyes. Furcs, farag, megold mindent. Szóval mostanában kicsit sok minden van, de jól vagyunk. Két hónappal ezelőtt egy picit őszintén voltam Liza apjával, mint kellett volna. Nem tudta már semmivel se támogat minket. Sőt, még az állásomból is kirúgatott. De hát az Isten is történetem. Halló, Oleg! Halló! Andrej, Viktor valami... Hol van? Nem hallasz? Halló! Segítesz neki? Mi az ott a kezed, Marisa? Egy igen volt. Nem telefon. Milyen vagy? Te hogy nem hoztál más is? Á, csak ezzel az egy ideggel. Tegnap volt Andrej apjának a születésnapja, és gondoltam, kocintunk rá. De ha már a Viktor Olegról beszélt, várjuk már meg Olegéket. Minek? Nem voltak tőlük a tanárról. Meg az után, miután feltölt a kocsiját, az ott engedjétek meg, hogy bemutassam nektek a világ legnagyszerűbb nőjét, aki mellesleg a mennyasszonyom is. Júlia! Oleg! Oleg, hol van Júlia? Ha, Oleg! Sziasztok! Szia! Házi vagyok, házigazd! Szia, bocs, Júlia! Hát Oleget már ismered, ami meg ismerkedjetek meg. Én hozok poharakat. Szia, Andrej! Ti ismeritek egymást? Ő Andrej barátnője, Liza. Szia! De miért vagy csúrom vizes? Mi történt veletek, Oleg?
Elmentem, mint ahogy kérted, csak tudod, gondoltam egyszerűbb lesz átnevezni a folyón, mint körbeautózni az egész világ. Aztán jött egy arcoskodó motorcsónakos, és jól lefröcsköd minket. Testem beleesett a vízünk, szerencsé, hogy alá ki tudta halászni. Szerencsé. És... hogy mit csinálsz mostanában? Nagyon jó, nagyon jó. Ha minden összejön a jövő héten rakjál, most ezek a lépőben. Tehát, miért nem több? Az érettségét megmondom. Nem, abbajtam a súlyt. Az osztályfőnökünk kirúgattam, aki történetesen a saját apja volt. De meg most akarsz ebbe belekezdeni. Tehát ez végső soron nem akadályoz meg abban, hogy kezdjél valamit az életet, de bocsánat, szóval, hogy ezt akartam mondani, hogy nem akadályoz meg abban, hogy olyan ember legyél, aki... Engem semmi sem tud majd akadályoz. Olyan vagyok, mint egy nagy kő, ami az út közepén áll. Tíz vannak a poharak. Viktor, segítesz ki a teniból? Jó, persze. Adom a poharakat, hogy meg gyertek el. Nagyja. Oleg. Liza. Andrej. Artur, hol van? Még próbálom, nem van. Oké, okay. Ezt a gyakorlatilag. Hát akkor ígyunk arra az emberre, aki összetartott minket. Aki mellettünk állt akkor is, amikor senki sem hitt bennünk. Aki tanárként élete során arra törekedett, hogy meglássa magát bennünk. Andrej, mikor is hallott meg az édesapád? 2 éve, 3? 2 éve és 8 hónapja. Akkor annyi. Jó ember volt az apád. Jó szíve volt. Nem jó, hanem sötét és zűrzavaros, de mindegy. A lehető legjobb viszonyban voltunk. Hát én meg ezzel nem dicsekedhetek. Már akkor eltávoltunk egymástól, mikor még az osztályfőnök. Az utolsó 3 évben pedig kifejezetten ellenségek voltak. Én nem tiszteltem, hogy ő pedig üdös embernek tartott, és hát végül is mind a kettőnek igaza volt. Nem szerettem azt az embert. Nem szerettem, amiért olyan nyugodtan halt meg. Úgy, ha meg vagy a becsületes ember szoktak. Hajasnak lenni is letagadni, hogy az vagy, na ez a legocsmányabb dolog a világ. Könnyen elkezdted már az egyetemet? Ajánlottak egy közvetítői állást a bankban. Ott kezdtem el dolgozni. Passziválgattam a fél évemet az egyetemen, de még nem tudom, hogy legyen. Kell a pénz, igaz? De amúgy Oleg számláit is te kezel? Igen. És? Nem, semmi. Csak azon gondolkozom, hogy apám mennyire büszke lenne a féltett kincsére, akire azt a hatalmas szellemi örökséget adta. Te most kritizálhatsz? Ugyan, de úgy. Nem lenne sportszerű magasöbtű beszélgetés folytatnom. Nem válthatnánk témát? Mondjuk, várjátok már az előadást? Rettentően. A kezemet nyújtom. Fogd meg, vagy Józsa téved. Nem csinálom egyet. Tessék? Nem adok kezed meg. Hát, ez érdekes. És miért nem? Miért csináljátok ezt? Miért? Megvettem az olyan embereket, mint... Pedig én becsületes ember vagyok, nem pedig olyan, mint te. Ami az is gratulálok. Hát ugye nehéz is lenne becsületes embert megismerni egy kirúgó diák személyében, nem? Különben meg... Szerintem senki sem érdeklődött a te nagy becsületességed felől. Nagyon megvetsz.
annyira, amennyire csak egy olyan ember képes, aki tiszta szívből gyűlöli az élősködőket, az ízléstelenséget. A folyát. Mindegy, csak az apámodról volna, nem? Kár, hogy az egész csak ügyes fázis. Tudod, csak egy kicsivel több őszinteséget szeretnék. Ennyi az egész. A barnátok ezt a beszélget. Az ilyen fals hangok rémesen a szakmával, az nem szabad. Ugye bárki tartott nekem előadást a moráról, kivéve téged, és főleg nem ebben a formában én adófizetek. És te mi adófizetek? Egy munka nélkül senki vagy, érted? Egy nulla! Egy nulla! Miért kell lerontanod a napot az okoskodásodban? Mi vagyjatok meg, jó? Az ember körülnéz és beleszívül abban. És a legrosszabb az egészben, hogy aki egy kicsit is tisztességes és becsületes, az is csak hallgat. Síri csendben ül is csak hallgat, és csak néz. Rettegve néz ezekre, földig hajol ezelőtt a belről nyitott újra. Kezditek a tavalyi műsor. Elég legyen. Rendben. Sziasztok! Na ti, te mit keresel itt? Olvastam Kázi üzenetét a közös csoportban. Van valami gondod vele? Kázi, maradhatok? Persze. Ezért is jöttem a csoportba, hogy aki tudod, hogy jöjjön. Mi is meg a cipani? Megpróbáljunk el. Egykor cintás kevés egy ilyen csodálatos. Javaslom, kocincsunk most a nagyszerű házigazdánkra, Dázira, aki az előbe beszervezte nekünk a műfázat, idén is fogad minket. Igaz, különleges körülmények között. Ital nincs, csak ami még a poharunkban van. De reméljük, hogy az ő törekvései ellenére is csodálatos lesz ez az este. Szóval jövünk Tázira. Nem kell lesz. Miért? Nem vagyok reméltő, hogy köszöntselek. Én nem tudom, méltó vagy-e rá, vagy sem, de te nem vagy őszinte, ugye? Nem vagyok őszinte. Honnan veszed, hogy nem vagyok őszinte? Hát általában azt szereted csinálni, amit én nem szeretek. Ez most kivétel. Hagyd már a barkot! Mindjárt. És hogy állsz a diétával, Tázi? Milyen diétával? Tázi még nem tett le a modellámaira, és körülbelül másfél hónapja úgy döntött, hogy ő vegán életmódot folytat. Fogalmam sincs, kit akar ezzel lenyűgözni, de meg kell hagyni. Nagy benne a törekvés. Abban is szenved győződéssel hisz, hogy a világ pusztulását is meg tudja akadályozni akkor, hogy nem eszik több húst. Jól mondom? Megint tréfálsz. Nem, egyáltalán nem. Sőt, nekem is lennének a terveim, ötleteim a környezetszennyezés megfékezéséért, ha nem volt megmutatnám. Ezt most miért csinálod? Csak szeretnélek inspirálni a nagyszabású terveid megvalósításában, hiszen te sosem adod fel. Igaz? Úgy veszem észre, hogy ingerült leszel, ha meglátsz is. És nem tudom, mivel szolgáltam rá, de a többiek kedvéért megteszem és elengedem a megjegyzéseidet a fülem mellett. Ha medve nem adta volna a becsület szavát, hogy nem fogsz cseszegetni, akkor nem hívtalak volna el, és nem hagytam volna, hogy itt tartsd a bemutatóját az előadásodnak. Szégyed magad, medve. Hazudtál. Még egy ilyen is ellenségek vagyunk, megértetted? Te így hogy kerülsz képbe? Azt sem tudod, hogy mit művesz, állj már le, Artúr. Artúr, ez kegyetlenség volt. Bocsánatot kell kérnem. Na miért? Tedd meg, különben kiszállok a darabodból és elmegyek. Kérj bocsánatot.
mit akarsz? Bocsánatot kérek. Nyilvánosan kérem a bocsánatot. Akkor minden tüze éget a szégyentől. Esküszöm. Őszintén. Ne turcizunk tovább, jó? Még tudjuk. Béke. Béke. Alina. Tudnál itt próbálni? Megnyugodtam, nem veszek egy. Este lemegyünk a tóhoz, nem erész helyen. Tökéletesen, de minden esetre nagyon boldog. Azok a szemek. És a haja? Csodálatos lány. Az én érzem meg ingerült is felvállalkozva a viselkedés miatt. Győtri szegény a gondolat, hogy most mindenki gyűlöl engem, mert összeszórakoztam vele. Bocsánat, hogyha a hülyeséget kérdezek, de te boldog vagy vele? Én jól látom. Tudod, ha elmennék tőlem, végre. Az én vizámat egy millió esetben. Úgy összeülünk, hogy jobban nem is lehetne. Ő buta, én meg boldog vele. Aludj erre az egészre egyet.
Ha holnap is menni akarsz, elmegyünk, rendben. Jó. Szia, Dév. Mit keresel itt? Hallom, mész Angliába. Akkor gondolom, sok pénzed van. Nem, nincs pénzem, és nem is lesz. Vajon miből lehet az a homlok? Bárcsak megérintetnék! Hát, hogy csak nevetsz? De csak azért nem nevetsz, mert nem érted. Van egy szácigé? Van. Miért többet is fog, és nem zaklatsz ezzel? Fizess vissza a tartozásod. Nem szégyelled magad, hogy állandóan a tartozásomat emlegetted? Szerintem csak egy bókot szagyok, mi? Ez kurvára rájött a cínt akarok mondani. Üzletem? Igen vagy nem. Határozott nem értem. Mindjárt megértem. Mert neked szíve marinája úgysem esett soha nehezegre, benyúlni a zsebembe, és kivonni olyan az apucikám által teletlen a pénztárcámat. Milyen egy normális embereket meg szokták pofozni? Először pofon vágsz, aztán egy kis vártatva igen mondasz. Hogy tetted ezt magaddal, Lina? Hogy tetted ezt velem? Nincs pénzem. Tudom visszafizetni. Jó! Gyűlöd le magam, hogy egy valahogy szobáltam le! Segítség! Felejtsd el a tartozást! Átnézzük a jelenet. Miért? A jelenethez.
course. Uh-huh. Többiek hagyján tőlük nem félek. De itt lesz Vlad. Azért mellette izgalmas lesz játszani. Meg hát az is az eszembe jutott, hogy ugye mivel éneklek a darabban, meg zenész. Ki tudja, hát lehet valami a jövőben. Szóval neked ez a siker, hogyha sokan néznek, ha ezrek reagálnak a te gyönyörű hangodra, akkor te elégedett vagy. Nem. Nekem nem ez a siker. Én azért csinálom ezt az egészet, mert ha írok, vagy előadok, éneklek, akkor azzal örömet szerzek az embereknek. És igen, ilyen szempontból fontos az, hogy hány embernek adok előtt, és csak azért, hogy minél több embert tegyek boldoggá. Miért? Te miért csinálod? Mindenki szenved, és ezt mi próbáljuk elfelejteni. Boldogságra vágyunk igazság helyett. Erről a tényről el akarjuk vonni a figyelmünket, szóval csinálunk 8 különböző dolgot, és sikerül elvonnunk a kibaszott figyelmünket erről a tényről. Sajnos, én ezt nem fogom engedni. Én emlékeztetni fogom az embereket arra, hogy a világ a belejéig hazug, és mindebb a hazug boldogságba próbálunk elbújni, miközben mindannyian kibaszottul meg fogunk halni, anélkül egy kibaszott percig értünk volna igazán. Érted? Nem baj. Gyere, megmutatom. Menj be középre. Gyere, szemetvéd. Játsz oroszlán. Jó, most ennek mi értelme van? Játsz pókot. Játsz élő embert. Élő ember. Játsz élő embert. Nem tudtuk, hogy mi lesz. Mert én nem tudom eltetni, hogy te az vagy. Élő ember. És legalább nem vagy az, akkor kérlek, legalább próbáld meg eljátszani egy másodpercig. Élő ember. Élő ember. Emberek. Oroszlánok. Sasok és foglyok. Agancsos szarvasok. Libák, hókok és minden lakói. Néma halak, tengeri csillagok. És mit azok, amiket tehetnek? Én ezt inkább már csak akarom nézni, mert így Bravo, játszunk együtt. Három szállt más. Mit tudom más? Nekem az már meg. Hol a több? Ez forró vagyok benne. Ez nem? Van a varázsa. Ide raktam. Jól rá tudtál öltözni. Jól áll. Ez 100 remi pályai. Jól sok el. Hoppá. Na, figyelj. Közben gondoltam, mesélek neked valamit. Mondjad. Múltkor el akartam mondani, hogy mi volt nagyjával, de valamiért azt hiszem, el kellett szállnod. Úgyhogy gondoltam nagyjával. Most... Aha. Úgyhogy gondoltam, most elmondod.
Tudod, tavaly, amikor itt voltunk, egyik nap lementem sétálni a strandra. És én ott állt a víz szélén. Én meg csak nézem. Aztán feltörte a ruháját. Bevizetsz a ruháját. Na jó, így van, érdekel. Én meg csak nézem. Nézem, én meg rám se köp. Azt mondta... Mit mondod? Azt mondta, hogy te idióta, mert is kéne, hogy észre vegyenek. Azt mondta? Ezt. Hát az lányom. Mondom, megkívántad a hideg vizet, vagy mi történt? Erre azt mondta, hogy miközben van nekem ahhoz, hogy ő mit csinál, és takarodjak vissza oda, honnan jöttem. Na itt azért elszégyeltem magam. És fájt, hogy szerintem csak egy idióta vagyok. És... Mit bámulsz rám, segfej? Vagy talán tetszem neked? Ezt mondta. Ezt. Mondom, nálad szebbet én még soha életemben nem láttam. És amennyi finomság szorodik beléd, az valami elképesztő. Hogyha itt és most megcsókolhatnálak, én esküszöm szívesen meghalnék. És én odaléptem hozzá, erősen megszorítottam a vállát, és megcsókoltam, és azóta valahogy egyszerűen teljesen megnagyobb dolog. Nem eszem, nem iszom, nem alszom, van, hogy becsukom a szememet, és ott látom őt magam el. Elhiszed ezt? Így járkálok föl alá egész nap, mint a kibaszott bolond. A faszom, hogy csinálsz itt már megint. Gyere már! Jó vagy gyámmal, hogy megyek hozzá! Elvele külsz az emberekkel? Nekem is én megkülnöm. Van, hát akkor miért van egy külszer? Szemányában sincs benne. Nézd, ha bemegyek egy szobába, te állítsz egy másikba. Ha kimegyek a kertbe, te bejössz. Ha hozzászólok, mondasz egy száraz igent is adhatsz. És szerinted nem menekülsz előre? De miért? Azért. De akkor folyton azt mondani, hogy mennyire szerettél. Akkor én mennyire szerettelek. Túl rég is közhelyes történt ahhoz, hogy ennyire dolgoljunk rajta. Jó, nem is a lényeg. Mert azt mondjuk, hogy a múltról beszélsz, akkor úgy beszélsz volna, hogy lenne valami, hogy nem kaptál volna meg, és minden kap egyszerűen. És tudod, mit gondolok még? Az, hogy neked csak egy jó alkalom, nekem mi kap volna jön. És? Köszönöm az őszintes. Köszönöm. Tudod, hogy én mit gondolok? Szerintem te félsz. Akkor rovált, mint a józan eszed, mi? Miért van az, hogy minden egyes szembe jövő csávó rögtön beszél, csak a Viktorra? Különben meg én vagyok a hibás. Elragadtattam magam. Nem kéne, hogy így beszéljek veled. Mégis miért akkor már szemben beszélni? Hm? Csak azért, mert itt vagyok, és meghallgatom azt, amit mondasz, és... Miért adod? Jó, tudod, menj ki, legyen szükkerek. Jó, hagyjuk ezt, menj ki.
Szóval követ meg, ugye? Követ. A kezed után mondanak. Szegény kicsikét el akarják választani a pusiát. Ez az Andrei szerelmes felé. Ha? Az a különc Andrei. Micsoda szerencse. Micsoda boldogság. Ez szánalmas és sértő. Kóstoljátok meg! Most nagyon finom lesz. Hová tűnt az őszinteséged? Tiszta lelked. Közös múltunkra kérlek, magyarázd el nekem, hogy miért vagy ezzel az emberrel. Nem vagy olyan, amit a kész. Együtt vagyunk, hogy négy szíves modell. Páros én. Nem jöttek el, ki, akkor sem. Nem jöttek el. Én nem tudtál választani magadnak valaki más helyet akkor már. Ez felzabálja a középszerűség, és belefullad a saját izad nevén. De ahogy nem izad az erre. Hallgatom meg. Tudod mit? Nem értek el. Alcalják. Hogy sem lehetőségem ebben. Thank you.
Köszöntelek benneteket a készülő eladásunk bemutatóján. Amit most látni fogtok, az a készülő előadásunk, de és amiben megmutatkozik a musicalek naív boldogsága és a színház kegyetlen igazságkeresése. Slap us out, burn us out, you and me.
micsoda boldogság arra gondolni, hogy hamarosan újra találkozunk, és megint látom ezeket a gyönyörű szemeket, ezt a csodálatos, kifejezhetetlen mosolyt, ezeket a szelíd vonásokat, ezt az angyali tisztaságot. Te vagy ki, megnyitott a számomra a mennyországot! Szeret, látod, anyám sem szeret, újformák kellene, újformák kellene, és ha azok nincsenek, az előadásnak viszlát nincsenek, hát ki vagyok én, lépteket hallom. Még a lépteinek a zaja is gyönyörű. Vörös az ég, mindjárt kér a hord. Egyedül vagyok, és a világ olyan zúr. Engem pedig úgy vonz valami házatóhoz a káros irányt. De kérem, még ne menj el olyan hamar. Nem maradhatok. És az engem is zavar. Emberek. Oroszlánok. Sasok és foglyok. Agancsos szarvasok, libák, pókok és vizek lakói, néma halak, tengeri csillagok és mindazok, amiket szemmel nem lehetett látni. Egy szóval minden élet. Minden élet. Minden élet befejezte szomorú körforgását és kihunyt. Évszázadok ezrei óta egyetlen élőlény sem hord már a hátán a föld, és ez a szegény hold hiába gyújtja meg nincsesét. A darvak nem ébredeznek már nagy krúgatással a réten. A cserebogár sem zúg a házsüvegekben. Hideg van. Hideg. Hideg. Üres minden. Üres. Üres és szörnyű. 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 Az élőlények teste mind eltűnt a porban. Yugi, Orli, Ikrupatki, Pagatje, Olleni, Gusi Pauki. Vége! Vége az előadásnak. Köszönöm, hogy a csodás életetekből időt adott nekem is a színházamnak. Köszönöm. Szedottak valami kis aftelpartit az előszobában, még mi lesz a fatunk tázival? Meg jó vagy is. Nem volt annyira rossz. Akkor velem van a baj, mondjátok ezt, de nekem Tázi, szóval én csak azt szeretném tudni, hogy mi a válaszod erre. Bármennyire is tisztelsz engem, és önmagadat, soha többet nem állsz szóba Arthurral. De Arthur a legjobb barátom, nem érted? Jó. Akkor ne szakíts vele! Szeress csak!
Borulj a lába elé, félj tőle, gyönyörködj benne! Nem akarok tőled semmit! Egyedül. Fejezed ki magad. És ne haragudj, ez is gondolom valamiféle szimbólum, hát nem értem. Túl egyszerű vagyok hozzá, megértselek. A nők sohasem bocsájtják meg a kudarcon. És miért rájöttem, hogy hazudtam magamnak. És ez olyan szörnyű, ez olyan hihetetlen, amit most tettelik, és azt mondom, hogy kiszeredd a tóba. Bocsi a laptopom, ne felé. Épp azért miért mondtad, túl egyszerű vagy ahhoz, hogy megérts engem. Mit kell megérteni? Nem tetszett a darabom, most felnézed a lelkesedésemet, és úgy tekintesz rá, mint egy jelentéklen hétköznapi alatt. Van rengeteg. Én persze jól megértem. Hogy megértem. Összogál az agyamban. Légy át. Mi újság, Szívja a béremet akár ki. Hát itt az igazi tényleg. Nem szabad, sőt. Sőt, szeretném, ha maradnál. Miért? Szeretném veled beszélgetni. Mire? Róla. Igazából. Róla? Miért pont róla? Vagyis mondjam, ritkán találkozom érdekes lányokkal, és hát szeretném, hogy hiteles legyen az újra. Róla biztos? Miért amiket magadról azt szívesebben hallgatnám? És miért? Hogy tudjam, hogy érzi magát egy tehetséges ember. Milyen híresnek lenni. Ezzel még sose gondolkoztam. Meg amúgy is csak túlsz. Milyen érzés, amikor megkapod az 50 000. lájkod? Tudnád, mennyire irigyellek? Te fel sem fogod, hogy az átlag embernek milyen unalmas élete van. Mert te egy vagy a millióból, akinek a tehetsége miatt luxus és boldog élete van. Te boldog vagy. Én? Jó, mondjuk így, hogy ahogy elmondtad, így tényleg boldognak tűnik, de egy ideje a boldogság nekem csak egy szó. Annyira gyönyörű vagy. Nem én vagyok gyönyörű, hanem az életed, az meg. És hogy beszélgessünk, gyönyörű és boldog életem, szóval hogy is kezdjem? Minden nap egy gondolat tart fogva, hogy meg kell vágnom az alapot, meg kell írnom a dalszöveget, föl kell venni, ki kell adatni, amint kész van az egyik dal, írom a második után a harmadikat, aztán a negyediket, és utána rohanik a producerhez, hogy kiadathassuk, és amint kiadattuk, egyébként minden tök jó, mert jönnek a lájkok, és igen, ez a felhajtás, és akkor követjük meg minden, de... Most meg, hogy itt vagy, és izgatott vagyok. Másra se tudok gondolni, csak hogy...
az új dal. Mik a vélemények, a kommentek, meg mennyi állj rá. Itt ez a felhő. Neked mi fogó lesz ebben? Nem tudom. Talán egy partra vetett hal. Nekem pedig az, hogy a dalszövegek, amiket megírtam a laptopomon, még nem töltöttem fel a felhőbe, és kurva el fogok beszélni egy szoftver kicsit. Egyszerűen érzem, hogy felemésztem saját magamat. Szerinted a barátaim úgy kezelnek, mint egy átlag ember? Elmegyek egy buliba, és az első kérdésük az, hogy na Vlad, mikor jön az új szám? Másról sem tudnak beszélni, csak arról, hogy láttátok, mennyi követője van Vladnak? Láttátok, mennyi lájkot kapott a száma? De ez nekem nem kell. Én csak azt szeretném, ha valaki végre tényleg őszintén magamért szeretne. Nem ez a karakter miatt, amit felépítettem magamnak. Jó, de most ezzel azt akarod mondani, hogy neked akkor ez az egész nem is okoz örömet? Nem, Alina, nem ezt mondom, mert a dalszöveget megírni jó, az alapot felvenni jó, a stúdióban a hajtás tök jó, csak az érzés, hogy én nem vagyok elég jó. Az az, ami kikészít. Hát, szerintem meg csak elkényezted a siker. Milyen siker? Alina, én soha nem tetszettem magamnak. Nagyon dolgoztad magad. És semmi időt, sem kedved ahhoz, hogy tudomásul vedd a saját jelentőséged, pedig mások szemében igenis tehetséges és sikeres vagy. Ha én ilyen sikeres lennék, mint te, az egész életemet a tömegnek adnám. Azért a boldogságért, hogy zenész vagy énekes legyek, elviselném a szüleim ellenszenvét, a csalódást, a nyomort, padlásszobákban laknék, szmeklevesen lennék, szenvednék a magammal való elégedetlenségtől, tökéletlenségem, tudod? Ez a tátor. De... Beszélhetnénk? Csak egy perc. Mit szeretnél? Menjünk haza, beszéljük át újra. Mati, tudod jól, hogy utálok veled otthon lenni. Borozgatnánk. Játszanánk a kedvenc játékoddal. Főznék is neked. Hortobágyi húsos palacsintát. Ja, oda égetnek, persze. Mi van veled? Nem tudom. Miért nem akarsz velem? Mert egyedül akarok lenni, mert egyedül kell lennem. De itt sem vagy egyedül. Más, mert itt úgy volt, hogy nem leszel itt, és úgy volt, hogy végre egyedül leszek, és pihenetek, és nem leszel itt, hogy idegesít. Miért? Csak! Mert megfordulsz. Srácok, gyertek! A többiek már mind visszamentek a szállásra. Jó. Maradhatok? Persze. Vlad, gyere! Thank you.
Szerintem ez egy nagyon fontos dolog is. Cáfoljatok meg, ha nincs igazam. Jó? Na mindegy. Arról van szó. Kedves testvéreim. Hogy az én generációm, hogy a mi generációnk az égvilágon semmit nem érez. Semmit. Csak a felizgultság és a szex, csak a munka, meg az alkohol, és ezek az elképesztő víkendek, meg a szülők látogatása is, az a végtelen pufázás mindenfélére. És a nőink, akiket nem úgy szeretünk, ahogy kellene. És tudjátok miért van? Mert elvesztettük a kontaktust, amikor az
elvesztettük a kontaktust, elvesztettük a kapcsolatot a realitással, azzal az igazi realitással, amiben itt minden igazából áll, és az összes törvényünk, az összes követelésünk, ez az egész elcseszett liberalizmusunk, ez a rohadt toleranciánk, ez az ostoba politikánk, ez az egész mind a realizmustól elszakad az zajlik. És mi ezt úgy csináljuk, hogy nem érzékeljük a kapcsolatot a legfontosabbal. Meg egyébként is, meg azt se tudjuk, hogy létezik a legfontosabb. Nem tudjuk, hogy mi az, és nem tudjuk, hogy létezik-e. És ez a szabadság, amiről mi itt állandóan pofázunk, amire mi itt folyton törekszünk. Milyen szabadság? Szabadok akartok lenni? Szabad? De kitől? Mitől? Miféle szabadságunk lehet, hogyha egyszer elvesztettük a kontaktust? Értitek, miről beszélek itt nektek? Senki semmit nem ér, semmit nem ér. Senki nem tudja, hogy tulajdonképpen mi a fasz keresünk mi ezen a világon, értitek? És én is. Én is csak most értettem meg életemben először, hogy a kontaktus az egyetlen is igaz realitásunk van. És az összes többi csak illúzió is szar. Csak annyit kell tennünk ezen a világon, hogy újra megtaláljuk ezt a kontaktust. Ez pedig az kell, hogy szeressünk. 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 Áldott. Fáj a fejem, kimegyek levegőzni. André, te még maradsz? Én még maradok, igen. Megcsinálom az asztalt. Woo! Yeah! André! Na, még egy tapsot barátunknak, zseniális monológot mondott. Na most így kibulíztuk magunkat, meghallgattuk Andrei barátunk, zseniális, szívbeszóló, mondja. Menjünk el az Alpa Parkba este fürdőzésre. Mindenki vegye fel a legszexibb fürdőruháját, ami van. Még összepakolok, várjatok már meg. És olyan kedves vagy, de tényleg, úgy érzem ma, sokkal szerelmesebb vagyok veléd, mint valaha. De is nagyon szép vagy ma. Különben meg mindig szép vagy. Mi barátok vagyunk?
Gondolom, barátok. Feltétel nélküli barátok? Nagyon jó barátok. Jó. Nagyon jó barátok. Mire való kezel ez, kis kérdés? Na jó. Barátok vagyunk, de tudod-e, hogy férfi és nő között a barátságot csak egyetlen lépés választja a szerintől? Vegyük. Egy. De mégse, hát miért mondod ezt? Minket amúgy se fenyeget ilyen veszély, nem? Akár mekkorákat lépkedj. Beszélünk, jó? Jó. Kezdjük. Rövid. Csak annyit akarok mondani neked, hogy minek lesz. Nem éri meg. Hallgass meg. De nem éri meg. Hallgass meg. De nem éri meg. Hallgass meg. Nem éri meg. Ha szabad lennél, én gondolkodás nélkül veled lennék. De így... Most miért hallgatsz? Figyelj, megalázol, hogyha hallgatsz most. Felejtsük el ezt a beszélgetést. Legyünk Dimitri megsötő. Nézd, én tisztelek. És úgy tisztelem magamban az irántad érzett tiszteltem, hogy nehezebb lesz tőle megbánom, mint majd a sírba fekvénem. Tudod, hogy egy szabad ember vagyok. Nincs ellenemre a kellemes kitűnt. Szerelemről van szó. Tehát nem szeretlek? Leszett. Ha akarod, meghalok érte. De miért kell a szerelem minden fajtáját belekényszerítenünk a szerelem kategóriájába? Az én szerelmem ezerszer többet ér a szemembe, mint amit te most a fejedben. Nem vagy arvás. Felejtsük el ezt a beszélgetést. Nem beszélve arról, hogy akárhogyan is, de egy kicsikét járnak is valaki. De hát engem szeretsz, nem? Akkor miért beszélsz itt a kapcsolatodról? Megint rád tört a hazudozási roham, vagy mi? Nem tudok hazudni. Ha tudnék neked hazudni, már rég meg tudtam. Egy ilyen éjszakán, egy ilyen évbolt alatt. Elég mindenket is. Senkit nem szeretnek úgy, hogy a téged. Törődjön csak a szerelemmel, és a többit, ami megbánt, majd megoldom. Törődjön csak a szerelemmel. So I'll take no more, no more. It cannot wait. Váltsa boldogát el. De én nem adhatok neked boldogságot, én. Idiót. Én azt teszem veled, hogy minden egyes tővel eddig, aki valahogy nyakamba ugrott, érted? Boldogtól, ha már tesz le. Marcangolj darabokra, csak legyél már férfi. És mi van akkor, ha csak látasz meg itt? Jól látlak! Bocs, nem vagy egyedül. Szia, Mátya! Szia, Liza! André, ki jössz? Mindjárt. Akkor megválasz. Ki? Mindent láttam? Mindent. És miért vagy ilyen sápadt?
Szerelmes vagy velem? Ahogy parancsolod. Szerelmes vagy? Szentként tiszteltelek. Ha azt mondtad volna, hogy vessem magam a tűzbe, én megteszem. Megyek. Csak Andrej Tamás, jó? Mindent láttam. Hallottam. A szemem majd kiugrott a helyéről, a fülemet meg, mintha kalapácsokkal ütötték volna. Hogy ne bántsam ezt az embert? Ha? Andrej! Azt csak hiszed, barátom. Andrej éppen gyöngéd érzem, mert ő kommunikálna ágyában. Szép pasitban mondhatom. Szépeket mondani a lányokra, azt tud. Meg a nőket az ujjaköré csavarni, azt is tudja. Már megint kezdesz hülyeségeket összeoldani, ezt utálom! Ha tehetné, egy egész női gárda rohangálna utána. Szép. Mit csináld ezt velem? Oleg? Tudod, az az óriási probléma, hogy Andrej szeretné, Nagya pedig nem. Na, mindegy is. Nekem most mennem kell. Neked, ha jól tudom, hogy már rég van. Gyere, ülj le! Nem, azt mondom, nektek is egy sejt. Nem tudok. Meg itt mit tehetett ez az Andrej? Mit tettél? Mit tettem? Mit csináltál te? Mit csináltam? Semmi jót. De hát mikor is csináltam még bármit, ami miatt később nem kellett szívni. Menjünk aludni. Olyan féreg voltam, amint még soha. Hogy nézzen tükörbe ezen túl az ember? Nincs annál undorítóbb dolog, amikor már saját magát se tudja tisztelni és szeretni. Nincsen bennem semmi, ami érne valamit. Te mégis szeretsz. Szóval te találtál bennem valami szerethetőt? Szeret? Micsoda kérdés, persze, hogy szeretlek. Jó, de akkor mi az, amit szeretsz bennem? Hát, miért szeretlek? De fura vagy ma! Na, persze, hogy szeretlek, egyszer együtt vagyunk. Szóval azért szeretsz, mert együtt élünk. Nem értem. Te kis bután! Miért is nem, hogy te inkább mondjuk így? A te eszeddel a legyek között te lennél a legokosabb, ugye? Mi is lenne veled, ha nem lenne ez az áldott tudatlanságuk, mi? Hogyan is lehetnél te boldog csaj, ha képes lenne felfogni, hogy nincsen bennem semmi, ami szeret. Különben már nekem is jó az a te tudatlanság. Vieségeken. Nem kell, hogy érts. Isten ments, hogy érts. Csak hogy a föld lapos is háromszettel viszi átlát. Minek vagy velem, ha olyan ostoba vagyok? Kerestél volna egy okosat, ott van például a Tati vagy a Nati. Én aztán nem kényszerítettelek. Nem már. Maragod nincs, te komoly. Egyszer az életben legyél velem őszinte, Artur. Megcsókoltad? Nem csókoltam meg én senkit. Ideje lenne legalább becsületből békén hagyni őt. Miért is? Ketté szakadok, Artur, bazd meg. Ketté szakadok, hogy az egyik fejemmel tisztelek és szeretlek téged, mert a legjobb barátom vagy, a másikkal pedig annak a lánynak a pártjára álljak, aki téged gazembernek nevezett. Ne tisztelj. És akkor nem kell ketté szakadnod.
Nem tudlak nem tisztelni, nem érted, Arthur? A legjobb barátom vagy, bazd meg! De közben meg pontosan tudod, mit érzek te az iránt. Mit érzed te az iránt? Te azért a legtökéletesebb lány ezen a világon, csak... Csak te áldozattá tetted. Azért, mert vannak ilyen kis fixációd, ilyen kis kattanásaid, hogy valaki levezeted az összes mérgedet, az összes dühödet, és miért ne pontázni, nem? Mert vétel és buta bizalommal néz rád. Tökéletes, nem, Arthur? Ne hidd, hogy nem értem. Igen, mi történt? Isten hozott szépségem. Nem vagyok szépség. Aki engem annak tart, annak nincs ízlése. Őszintén, ugye csúnya vagyok. Majd elmondom. Hogy énekelj, vagy csak akarom hallani a hangot. Te vagy nem vagy hétköznapi ember, vagy egy gazember vagy, de biztosan valamelyik a kettő közül. És úgy akarsz viselkedni, mint egy férfi. Szerint jó. Tudod, szerintem te vagy a legeltökéletebb színjátszó, pedig valaha találkoztam. Nem jössz a színpadról. Csak ha én ott vagyok. Nekem valahogy mindig megmutatod azt a pucér igazságot, aki te vagy. Ez a baj. Túl jól ismerlek. Túl jól ismersz engem. Ez mi volt? Arthur, ez miért? Ez mi volt? Szeretsz engem? És te? Hogy is tudod? Te szeretsz? Különben nem csinálnád ezt, ugye? Ugye szeretsz? Bocs, kérlek.
véletlenül őt szeretek. Most lassan utasz is. Sértés. Sokkal több, csak a legelvetettebben, mert képes a szémán végignézni. De mit vársz tőlem mégis? Üssel meg a legjobb barátomat? Igen. Meg kell ütnöd, ha nincs más mód. Jó, de mondd el, nekem mi a bűnöm, Tázi? Mégis mi a bűnöm? Az, hogy gyáva vagy. Az. De takarod csak a hülye zongorádhoz. Nem tudom magad ezután, hogy meglátogass, nincs szükségünk egymásra. Te nem érted? Nekem szükségem van rád, nem érted? Én őrültem, veszettül szeretlek téged, Tázi! Nem tudok értéled megülni otthon, nem érted? Hagyd már abba! Ez hülyeség, nem érted? Ez baromság, reménytelen szerelem, ilyen csak a filmekben van! A szerelem egyszer befészkedik magát, a szíved oda ki kell tépni, gyökerestől ki kell tépni! Szerelem egyszer befészkeli magát a szívedbe, annak ki kell tépni. Egyesről ki kell tépni, jó? Ki kell tépni. Egyesről ki kell tépni, jó? Alinához jöttél? Fakasnak kell. Most már mindent értek. Most már végre látom, miféle ember vagy. Emlékszel? Eljöttél és azt hazudtad, hogy szeretsz. Én pedig hittem neked. Elhagytam a szüleimet és minden szavadat elhittem. Én sohasem hazudtam neked. 3 évig éltem melletted. Kínlódtam, de szerettelek. És te mindvégig a legpimaszabbul megcsaltál. Kérlek, ne mondj olyat, ami nem igaz. Arra számítottál, hogy a szüleim majd megbocsátanak és pénzt adnak nekem. Erre számítottál, igaz? Ne tedd próbálat tőlem. Most pedig, hogy láttad, hogy nincs pénz, újabb játszmába kezdtél. Most már mindenre emlékszem és mindent értem. Jó, na menj, csinálj, amit akarsz. Mondjál, amit akarsz, de ne hazudjál. Ennyire oda vagy érte? Igen, ennyire oda vagyok érte. Ennyire. Alina szerelmére. Igen. Borzasztóan rosszul ismered magad. Én mindent tudok rólad. Ismerem az evési szokásaidat is. Tudom, hogy csak kalácsa leszed meg a közül. Tudom, hogy mindig van egy mondókád, amit magadban dúdolsz. Amikor készültünk a szóbeli érettségre, még megkértél, hogy mondjuk el együtt, és csak egymás szemébe néztük, és mondtuk. Jó. Menjünk haza. Jó. Jó, haragszol rá, mert hülyeséget csináltam azzal, hogy idejöttem. Értem, akkor kiabálj velem. Vagy toporzik, hogy üss meg!
szeretlek! De mi értelme ennek? Mi értelme? Már hová mennék vele? Csak mi lenni? Mert te tényleg szeretsz. Élnek még a szüleid? Igen. És gyakran gondolsz az anyádra? Nem nagyon. Tudod, én néha azt érzem, hogy a sors becsapott engem. Annyian vannak, akik talán nem is jobbak, mégis boldogabbak, mint én, és semmivel sem fizettek a boldogságukért. Te jól tudsz vicceket mesélni? Nem nagyon. Vlad tud. Néha az emberek igazságtalanságán is csodálkozom már. Miért nem felelnek a szeretetre szeretettel, és miért fizetnek hazugsággal az igaz szóért? Szerinted fognak még szeretni engem a szüleim? Valamelyik napján, talán hétfőn. Nem tudtam elaludni. Kimentem a tóra valami ihletet keresni, de nem hagy gondolkozni. Érni sem tudtam. Emlékszem, hogy, valami idillikus szép volt az egészben. Teljes nyugodtság. Éreztem, hogy ez a pillanat most valamiért fontos. Nem tudtam miért. Amikor a hold kivilágított, mindent megértettem. Ott voltál te. Rövid ujjú pólóban. Megeszik a szúnyogok, gondoltam. Tudom, mennyire szeretnek. Mindennél jobban oda akartam menni hozzád. De nem tettem. Mondhatok valamit, hogyha kettőnk közt marad? Féltem. Féltem tőled, hogy nem fogom tudni, hogy mit mondjak. De főleg magamtól féltem. Megszólalt egy hang a fejemben, hogy mit tettél az életben, hogy te ezt most megérted.
legjobban attól félek, hogy igaza van. Nagyon megváltoztam, mióta a filmet forgattuk. Féltem, hogy meggyűlöltél. Még nem írtál rólam. Folyton egy kép jelenik meg a fejemben. Kis stúdióban éneklek. És az üvegbúrán túlról nézel rám. És nem szólalsz meg. Csak állsz ott és nézel. És nem tudom áttörni az üveget. Inkább a ütöm. Miért mondod, hogy szeretsz? Én egy hal vagyok. De nem. Éneges leszek. Emlékszel, a múltkor bejöttél ide, és össze-vissza beszéltél az érzelmeidről, mintha megbolondultál volna. Kicsit mind bolondok vagyunk, nem? Így hal vagyok. Nem. Énekes leszek. Kimegyek Angliába. Egy tisztítóban fogok dolgozni. Este megjárom London metrót és éneklek. Hát, ha egyszer valaki. Nem tudok enélkül élni. De ugye majd a nagy énekes leszek. Ha jössz és megnézel. Megígéred. Most már értem, Arthur. Emberek. Oroszlánok. Sosok és foglyok. A gancsos szarvasok. Libák, bókok és vizek lakói. Néma halak. Tengeri csillagok és mindazok, amiket szemmel nem lehetett látni. Egy szóval minden élet. Minden élet. Minden élet befejezte szomorú körforgását és kihűlt. Évszázadok ezrei óta egyetlen élő nincsen, hogy már a hátán a föld, és ez a szegény hold hiába nyomtja meg nincsesi. A dalnak nem épedeztek már nagy rúgatással a réten. A cserebogás sem sír a hársuketetben. Hideg van. Hideg. Hideg. Üres minden, üres, üres és szörnyű, szörnyű, szörnyű. Az élő lények teste mind eltűnt a porba. Apám most hívott. Kirakták őket a Franklinből, most 2 óra is itt lesznek. 2 óra múlva megy az utolsó busz, össze kell pakolnunk és el kell mennünk. Nem halljátok? Pakoljatok és menjünk! Mennünk kell! Pakoljatok már!
mennünk el.
elmúlt az az idő, hogy itt nem vagyunk egymás számára idegenek, igaz? El. Jaj, bocsánat, csak elkalandoztam. Elutazol? Igen. És mikor? Még ma. Vele? Igen, vele. Hát jó. Sok boldogságot. Ebből áll a boldogság. Az egyik vágyra gyúló testéből, és a másik boldogtalanságából. Az egyik boldogsága mindig a másik boldogtalanság. Ez régi igazság. Az ember szívesebben hallgatja az új hazugságot, mint a régi igazat. Jó, azt mondod, akarsz valamit mondani, akkor mondjad. Mi? Hát most is beszélek, nem? Na jó, de amíg itt vagyok, ez az, hogy... Bocsánat. Amit a tónál mondtam, azt nem gondoltam komolyan, olyan dolgokat vágtam a fejedhez, amit nem csinálom. Kérlek, ne haragudj, rá tudsz nekem bocsájtani? Köszönöm, de pontosan tudom, hogy mit gondolják magukról. Ő nem tud téged boldoggá tenni, érted? Hagyjál, jó? Tudod mit? Pénzt adok neki! Adok neki egy kis pénzt, és eltűnik az életedből, és nem lesz miért közös jövőből. Miért hazudsz? Te tényleg azt hiszed, hogy ti ketten boldogok lesztek. Legalább mindennél jobban szeretem őt. És lefekedtem már. Képes voltál? Viktor? Te tényleg képes? Megöltél, ugye tudod? Egyszer. Egyetlen egyszer kaptam ajándékot a sorstól. És te. Te ezt is elvetted. Szóval... Végleg elvesztettem? Igen. Add őt vissza. Érted? Jobban jársz velem. Az. Menj el. De őt vissza nekem. Add nekem őt vissza, ő az enyém, érted? Ő az enyém. Menj el. Thank you.
és kint. Azt nem mondom. És miért nem? Mert nem mondom meg semmit. Megkaptad az üzeneteit? Igen. Akkor miért nem jött innen? Nem tudtam, mit csináljak. Ahogyan fél évvel ezelőtt se is, ahogyan most se tudom. Mit csináljak? Figyelj, nem tudom. Először is éli ember módjára azaz. Ne higgyen, ne fetreng, és... mosakodj. Másodszor pedig gyere be a Mongóliába. Nem, nem is ezt ne is kell. Nem tehetem is kész. Hogy ne tehetem? Ki sem lépek ebből a házból. Megkötöd magad, mint egy fiatal, amik a tessék végig nap. Nem bírom. Akkor csak egy kört legalább menjünk a házból, jó? Most még kell erőszakoskodni? Megmondtam, hogy nem akarok menni, itt akarok maradni, és kérlek szépen engedd, hogy azt csináljam, amit én akarok. Igen, elutazom. Hogy nem lehet. Igyog még egy utolsó, jó? Hát ha már egyszer is mondtam, akkor ha iszol is kurvára meghalsz, ha nem iszol, akkor is kurvára meghalsz. Akkor már jobb inni és úgy meghalni, nem? Legalább, ha gyerekeim lennének. Andrej, te szereted a gyerekeit? Maradj itt. Itt maradj, igen. Feleség akarok lenni. Anya. Maradj itt, hiszen szeretsz meg. Igen, szeretném téged. Te szeretsz engem, és én szeretlek téged. Mi kell még? Menjél innen kell a korábbi gyöngyörsz. Menjél innen. Viszonynak vége? Viszony? Miféle kifejezés ez? Akkor mi? Nem, viszony az csak egy zűrös. De nincs is vége. Amíg nincs is vége, rövidesen vége lesz. Nem kell, hogy zolgasszon téged. Nem sokára úgy írunk majd, mint meg. De se így élennek a viszonyok a tartósájában. Ahogyan én se viszek benne. Nincs az olyan szoros a fűzre. Meg egyébként is ő lesz az első, aki elidegült tőlem. És Júlia nem hozzám való. Ugodj meg, Júlia nem sokáig lesz a vetítása. Mi van? Te Júliával? Nem Nagyjával? Nem tudtad? Júliával? Hát az nem létezik, hogy ezt nem tudtad. Hát akkor miért mentél el? Hát nem Nagyja miatt? Hogy Nagyjával az még... mi van? Hogy Nagyjával az még hagyján, de hogy valaki másnak a barátnőjével... Te... undorító vagy. Én ezt nem csinálom tovább. Most hová mész? Sok boldogságot! De kinek? Neked is, Júliának! Tehát nem érted, hogy nincs szükségem arra a boldogságra? Te tényleg ennyire hülyének nézel? Te... most tényleg olyan néz neki megbocsátani? Te megbocsátottál magadnak? Jó.
De te is ura vagy, Iza. Te jósággoddal üldözöd a környék kutyáit és macskáit. Még egy döglött patkányt is rituálisan eltemettél, hát akkor most miért olyan nehéz nekem is megbocsájtani valamit? Besme, haragudj rám, ha akarsz, haragudj rám! De ki fog téged úgy szeretni? Ezt már nem lehet visszacsinálni! Menj el! És tudd meg, hogy mindenki egy utolsó senkinek tart. Elmentél már? Tönkretetted az élet. Menj már! Mi van, gangster? Mit akarsz? Mit akarsz? Búcsúzni. Elutazom? Nem én utazom, testőr, hanem te. Azt is tudom, hogy hová. Honnan tudom? De tudok. Az útleveled is nálam van. Nem utazom sehová, testőr, hiába jöttél. Nem utazom. Van esély nekem. Mert te mindent tudsz, ugye? Ha? Most jöbj arcod! Gyere! Most jöbj arcod! És akkor mi van, ha? Mit keresett itt a betya? Szakadj el innen! Hallod? Mit keresett itt? Szakadj el innen! Szakadj el innen! Mit csinált, ha? Melyik van a szükség? Hát nem az én igaz! Akarom! Semmi baj. Itt vagyok, semmi baj. Hallasz? Hát Thank you.
Köszönöm.